No, ez a hármas kapcsolatnak a második része. Ahogy mondtam, két részre bontva nézhetjük meg. Az előző részben megnéztük, hogy mi a helyzet a jelenlegi kapcsolatokban, és hogy milyen gondolatok, hogyan vélekednek egymásról a felek. Ugye ők az elkötelezett pár, akik egymás mellett élik le a mindennapjaikat, ők egy másik pár, akik energetikailag össze vannak kötve, de nem egymással élik a mindennapjaikat, és a két kapcsolatban a középső személy az ugyanaz, aki lehet nő, férfi, teljesen különböző. És most akkor azzal folytatjuk, hogy megnézzük, hogy milyen érzések vannak bennük, először az elkötelezett párnál, és hogyha a gondolataikra, meg egyebekre, a jelenlegi kapcsolat minőségére vagytok kíváncsiak, akkor az első részt nézzétek meg. Itt van pont előtte, illetve be is lesz téve a link, úgyhogy nézzétek meg, kérlek. Azt is, itt most pedig a kérdés az, hogy az együtt élő pár tagjai hogyan éreznek egymás iránt. Erre kérnék szépen 2-2 lapot. Először a társ mit érez a középső személy iránt, milyen érzései vannak, és milyen érzése van a középső személynek a társa iránt. Hát a társ részéről féltékenység látható, illetve valamiféle félelem is. De itt akkor most kérnék szépen a féltékenységre még plusz. Mi az a félelem itten? És az állandóságra is kérek. Itt ez a félelem, ez a féltékenység, mint a gondolatoknál is mondtam már, tulajdonképpen az anyagi veszteségek miatt van. Illetve a másik, ami kijött, hogy a válástól fél a magányosságtól, fél attól, hogy mi lesz ott. De itt most az jött közben, ahogy raktam ki a lapot, és azért is kezdtem nehezen hozzá, mert közben próbáltam összerakni azt a rengeteg minden, ami közben érkezett, hogy például akik a 75 júliustól mondjuk 76 végéig születtek, az ő esetükben bika leszálló holcsomó van. Nekik egyértelműen az a hozott karmikus feladatuk, hogy megtanulják elengedni ezeket az anyagi világnak a világbeli ragaszkodásokat. És valamiért pontosan egy ilyen jelent meg előttem, egy ilyen bika leszálló holcsomós kép, és itt nagyon az lehetséges, hogy például egy olyan személynél van, és aztán van később is ilyen, de most így kapásból az a dátum jutott eszembe. Tehát, hogy nagyon fontos lenne, hogy ők megtanulják elengedni ezeket a dolgokat, és ugye a felszálló holcsomó pont pedig a Skorpióban van, és a Skorpióban azt jelenti, hogy neki a legfontosabb dolog, amit meg kellene tanulni, hogy elengedje azokat tehát ugye a bika leszálló jelenti azt, hogy az anyagi dolgokat ne ragaszkodjon hozzá, mert mind ahogy itt is van, hogy el fogja veszíteni. Így vagy úgy nagy árat kell érte fizetnie ezért a ragaszkodásért. A Skorpió felszálló pedig magát az elengedésnek a megtanulását
És attól, hogy elengedem, hogy nem ragaszkodom, az még nem jelenti az elengedést. Az elengedés az egy sokkal több, az sokkal bonyolultabb folyamat. Az nem csak annyit jelent, hogy akkor én jó van, akkor elválok, vagy belemegyek abba, hogy elválok, de utána még sírok utána, hogy jaj, mi történt, az nem elengedés. Az egyszerűen csak így csináltam, mert így gondoltam helyesnek, az még nem jelenti az elengedést, és ez a kettő kellene neki megtanulni, és az is igaz, hogy akiknek ilyen leszálló holcsomójuk van, ők kifejezetten akkor érzik biztonságban magukat, hogyha így megvan körülöttük az anyagi, a ház, a család, a pénz, a minden, viszont nekik pontosan ez amit meg kell tanulni, hogy enélkül hogyan érezzük biztonságban magunkat, ez az ő feladatuk, és itt most ezzel kapcsolatosan látható, hogy ő benne ilyen érzések kavarognak, hogy ez az elengedési kényszert, és ezt mutatják. Tehát, hogy azért tudni kell, hogy ha valakinek egy ilyen életfeladata van például, akkor azt az égi energiák újra és újra olyan szituációkat hoznak az életébe, ami egyre feszítőbb lesz, egyre kínosabb, rosszabb helyzet. És lehet, hogy most egy hármas kapcsolat van, de és ebből lehet, hogy valahogy kihúzza a fejét, de majd a következő hasonló szituációban, amit az égiek produkálnak, az is sokkal nehezebb és sokkal kellemetlenebb helyzet lesz, és akkor már nem lesz ilyen választási lehetőség. Tehát, hogy itt azért ezt tudni kell, hogy ez így működik mindenkinek az életében, akármennyire is nem vagyunk erre, vagy ezt nem mondják el, mert ezek nem kellemes dolgok, és erről ritkán szoktak beszélni, de ez a valóság. Tehát amikor rosszul érezzük magunkat, a háttérben ilyen dolgok állnak, tehát úgy értem, hogy rosszul érezzük, hogy az életünk tele van ilyen mindenféle nehézségekkel, azok ilyen dolgokból tevődnek össze, hogy nem vagyunk tudatában annak, hogy mi lenne a dolgunk, és mi ragaszkodunk ahhoz, amit már rég el kellett volna engednünk. Hát itt valami ilyesmit látok, és az érzés ez a mérhetetlenül ragaszkodok. Félek mindentől, félek az újdonságtól, félek az új energiák megtapasztalásától, félek kilépni az élet színpadára, hogy mi lesz velem, de itt, és most itt az üzenet, a hírbőbője, most így, ahogy megnéztem hirtelen, a bolond, a tarónak a bolondlapja láttam itt a helyén, aki ugyanígy beleugrik a semmibe. Tehát pontosan ezt, amiről beszéltem. A középső személy, hát szeretné végre már ezt a rengeteg fájdalmat, amit ez a kapcsolat számára tartogat, ezen szeretne túl lenni. Szeretne ettől eltávolodni, mondjuk kérjék szépen a katonatisztre. A katonatisztre kérek. És a szomorúságra. De ő esetében is itt van az a gondolat, hogy de hogy lesz tovább anyagilag, hogyha itt válás van, hogyha itt hát az ő bizonytalanságát valójában már a tovább lépésnek a bizonytalansága okozza, és nem az, amit a társnál látunk. A társnál a ragaszkodás van, itt az, hogy mi lesz ezután, ő már ezen a másik szinten van, talán úgy éli meg, hogy az a másik kapcsolat a harmadik személlyel is, az is
kárt szenved ezáltal, és mármint, hogy itteni bizonytalankodása miatt, és ez is zavarhatja őt így az érzéseiben. Na és akkor megnézzük a középső személy és a harmadik személy közötti kapcsolatot, hogy ott hogyan éreznek egymás iránt, ott mit éreznek, milyen érzelmek vannak. Lássuk, hogy milyen érzelmek vannak a harmadik személy és a középső személy között. Kettőt kérek, és akkor a középső személy mit érez a harmadik személy iránt? Mit érez iránta? És a harmadik személy a középső személy iránt. Itt a középső személy nagyon szeretne beszélni arról, hogy mennyire magányos nélküle. Itt határozottan ezt a sírhatnék energiát érzékelem, hogy milyen nagyon rosszul éli meg az életet nélküle. Kérem szépen az özvegy férfire. És ő hátra is. Igen, nagyon vágyna arra, hogy találkozzanak, nagyon szeretne beszélni erről. Újra és újra ez jut eszébe, ugyanakkor pedig újra és újra elbizonytalanodik, hogy ez jó ötlete. Itt bizonytalan, és nem azban bizonytalan, nem a kapcsolatban bizonytalan itt a középső személy, hanem magában, hogy ő mit akar ő itt, elég jó-e ide. Hiszen a másik kapcsolatban láthattuk, hogy ott elég sok, úgy élte meg azt a kapcsolatot, hogy ő elég sok sebet kapott, és ez nem azt jelenti, hogy tényleg kapott, de ő úgy élte meg. És ez az életünk lényege, hogy nem biztos, hogy az a másik személy, tehát a társunk, akivel együtt élünk, az tényleg bánt, kezdetektől fogva, de van egy pillanat, amikor mi átkapcsolunk arra, hogy ő bánt engem, és akkor onnantól kezdve nincs senki és semmi, ami ezt helyre billentse, és onnantól már csak a bántás zsákja telik, és mindent úgy élünk meg, mindent arra hegyezünk ki, miközben itt lenne a lehetőség, de itt is ez elbizonytalanítja itt a középső szemét, ahol viszont nem látok bántást, meg eddig nem nagyon láttunk, csak azt, hogy a türelmetlenségből fakadót, hogy mikor lép már. És a harmadik személynek meg láthatóan őnek is nagyon fontos lenne, hogy végre legyen köztük valami ilyen szenvedélyes találkozás. Szerencsétlenségre kérnék szépen. És az örvendezésre is. Láthatóan a harmadik személy érzései tiszták, úgy mondanám. Itt nincsenek hátsó gondolatok, hátsó szándékok, itt a lelki tisztaság nyilvánul meg ebben a kapcsolatban. Mind a két fél részéről megint azt tudom mondani, hogy ez lehet, hogy tényleg úgy van, hogy az égiek eltervezték azt, hogy ők, vagy hát a leszületésük előtt ők eltervezték már fönt, hogy nekik ez lesz majd egy gyógyító kapcsolat. Ehhez viszont mind a kettejüknek, már mind a hármójuknak, inkább így mondom, de így jelenleg a középső személynek és a harmadik személynek is vannak feladataik önmagukkal. Mind a kettejüknek van önmagukkal feladatuk, és az együtt élő társnak meg a feladatairól meg már sokat beszéltem, úgyhogy ő meg neki is megvannak a magáé. Na nézzük akkor, hogy
jelen állás alapján hogyan alakul a kapcsolat az együtt élő párnál, a következő 1-2 hétben hogyan alakul az együtt élő pár kapcsolata, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Nem lesz itt nagy változás, úgy látom, tehát olyan, mint hogyha itt már a napi rutinnak is hátat fordítana a középső személy, és kifejezetten csak a harmadik féllel való találkozás járna az eszébe, de ugyanakkor ott van benne a félelem. Nézzük, mi ez a féltékenység. Ez már az elsőnél is kijött, hogy ott van benne a félelem a tekintetben, hogy mi van, hogyha nem várja meg a harmadik személy, mi van, hogyha mást keres magának. Itt egyértelműen úgy látom, hogy a középső személy részéről ez van, és az örvendezésre kérnék szépen, hogy a társ hogy részéről mit várható. A társ részéről mi várható? Elképzelhető, hogy ő benne azért a maga módján ott van a szeretet, amiről ő azt hiszi, hogy szeretet, és itt akkor inkább megint azt mondanám, hogy nagyon gyakran egy ilyen bika leszálló csomóval azt érzi az ember, hogy hú, hát ő benne ott van ez a mélységes szeretet, de valójában az inkább egyenlő a ragaszkodással, és ez könnyen összekeverhető, ez könnyen, vagyis mind a kettő az ego szeretet kategóriába tartozik, mert hogy a szeretet sem mindig a tiszta szívből jövő, bármennyire sem nem vagyunk ezzel tisztában. Ez nagyon gyakran az ego tanított a szeretetről van szó, és ez megint csak visszavezethető belső gyermeksérülésre, amikor nem kapunk gyerekkorunkban valódi, őszinte, elfogadó szeretetet, akkor csak az ego azt tanulja meg, hogy ja, hát akkor ez a viselkedés, ez szeretetet jelent, és, de ez nem az. És az ehhez társuló érzelmeket hisszük azt, hogy szeretünk, de hát az valójában nem az. És itt ez nagyon jó lenne, hogyha ilyenekkel tisztában lennénk, de ez kicsit több idő kell. No, hát így alakul ez a kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Mind a két fél részéről ismét azt mondom, hogy itt van teendő, vagy lenne teendő bőséggel, és megnézzük azt, hogy hogyan alakul a harmadik fél és a középső személy közötti kapcsolódás. Hogyan alakul a harmadik személy és a középső személy közötti kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Elképzelhető, hogy nem lesz itt nagy változás a tekintetben, hogy gyakrabban lennének a találkozások. Lehetséges, hogy itt a pénz is szerepet játszik, és az is lehetséges, hogy az érzéseknek a megélése az pusztán a kommunikációban fog kimerülni, de az úgy tűnik, hogy lehet. Annak nagy esélye van. Na nézzük meg, mit lehet itt tudni
találkozásról, a látogatásról. Valahogy nem jön össze. Úgy tűnik, hogy ők hiába figyelik egymást, hiába egymáson van a fókuszuk, itt a találkozás nem akar összejönni, és akkor még nézzük meg itt mi ez a szerencsétlenség akkor ebben az esetben, hogy mi lehet itt az ok. Utazásra. Jó, hát itt az ok valójában az, hogy a középső személy egyelőre még a saját élet, tehát az együtt élő társal való életére fókuszál, állandóan az van az agyában, ő nem tud erre a másik kapcsolatra figyelni. Úgyhogy ha te harmadik személyként nézed ezt a kapcsolódást, akkor amit az első videó elején elmondtam, hogy mit tehetsz, azt nagyon javaslom a figyelmedbe, ha te tényleg akarod ezt a férfit, és nem akarod magadtól, vagy ezt a középső személyt, bocsánat, nem akarod magadtól elriasztani, akkor nagyon sok mindent kell tanulni magadról, magaddal kapcsolatosan. Erről lesz, vagy ezzel kapcsolatosan van előkészítő fázis alatt az, hogy hogyan tudtok, vagy hogyan tudtok így hozzám jönni, így itt a YouTube-on keresztül, úgyhogy minimális idő ráfordítással, és mégis lehetőleg hatékonyan, és közben tényleg olyan célból, vagy olyan, hogy legyen neki eredménye, hát remélhetőleg hamarosan megtudom, vagy el tudom mondani, hogy mi az, amin dolgozom, és remélem, hogy ez majd sok mindenkinek segít az ügyben, hogy sikeresebb legyen ez a kapcsolat, vagy bármilyen más kapcsolat, ami ezután az életetekbe jön. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót, és a többit is, és köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, a kommenteket mindenkinek. Örülök, hogy ha tetszik, amit csinálok, és ha segít nektek, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok addig is, amíg legközelebb találkozunk. Sziasztok!